Szeretettel köszöntelek benneteket. Nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy milyen érzés az, amikor az ember visszagondol az első szerelmére. Általában úgy szoktuk emlékezni rá, hogy az valami különleges volt, valami nagyon szép volt, és nem felejtjük el soha. Így vagyok én a szupervízióval. A szupervízió az első szerelmem, a szervezetfejlesztés vagy személyiségfejlesztés nagy utazásban, amit egy 20 éves ügyvédi praxis után kezdtem el. Pontosabban az utazást ezt elkezdtem már ügyvédi praxisom alatt is, és a szupervízió volt az első olyan tudományterület, vagy pszichológiai társtudomány, amivel megismerkedtem 2003 és 2005 között a Károlyi Egyetemen, és azóta a szívemben nagyon kiemelt helyem van, és azóta gondolom azt, hogy egy picit megváltoztatnám, szeretném, törekednék arra, hogy megváltoztassam az emberek fejében lévő elképzelést arról, hogy mi is a szupervízió, és hogy mi mindenre lehet jó. Itt most a vállalati egészség szekciónál vagyunk, és most én azt mondom, hogy a csoportos szupervízió az segíthet a vállalati egészség helyreállításában, vagy segíthet megelőzni a problémákat. Hát hogy is jön ez össze? Mielőtt bele is kezdenék ebbe a mai előadásba, szeretnék egy nagyon kis gyakorlatot végeztetni veletek. Arra kérlek benneteket, hogy hunjátok be a szemeteket. És bár jó nagy zsigaj és zsibongás vesz körül minket, egy kicsit próbáljatok befelé figyelni, és koncentráljatok a testetekre. Figyeljétek meg, ahogy itt ültök a széken, hogy milyen fizikai érzeteitek vannak. Hogy érzitek, ahogy érintkezik a hátatok, a combotok, a székkel. Halljátok a titeket körülvevő zajokat, hallotok engem, érzitek a hőmérsékletet, tudjátok, hogy itt ültök, egy előadásra jöttetek, jelen vagytok fizikailag. És ahogy itt ültök, gondoljatok vissza arra, hogy történhetett az, hogy most itt vagytok. Mennyi minden zajlott a testetekben, attól kezdve, hogy elhatároztátok, hogy ma eljöttök erre az előadásra, hogy reggel felkeltetek, hogy felöltöztetek, hogy utaztatok, gyalogoltatok, döntéseket hoztatok, hogy mennyi fizikai, biológiai folyamat zajlott a testetekben. És hogy volt egy döntés is, amely megelőzte ezt. El kellett, hogy döntsétek. Ahogy végig gondoltok most a fizikai testetekre, nézzétek meg, hogy mennyi minden játszott közre abban, hogy ezt a döntést ezt végre tudtátok hajtani, hogy ez megvalósulhatott. Hány szervetek működött ebben együtt? Hány idegrendszeri folyamatnak kellett megvalósulnia? Milyen összetett, bonyolult, komplex módon dolgozott azért a szervezetetek, az elmétek, az idegrendszeretek, hogy itt lehettek. Szoktatok-e arra gondolni, hogy ennek a folyamatnak, ennek az összetett és bonyolult mátrixnak a legvégén, a testetekben kik az apró munkásai? Szoktatok-e arra gondolni, amikor reggel felébredtek, hogy hé fiúk, ti 7 milliárdan itt, vagy akár többen is, akik az én sejtjeim vagytok. Ti jól vagytok? Rendben vagytok? Szoktatok-e arra gondolni, hogy érzik magukat a sejtjeitek? Akiknek köszönhetitek azt, hogy ez az egész rendszer, amit ti vagytok, és aki most itt ül, és nagyon szépen köszönöm, kinyithatjátok a szemeiteket,
hogy ez a rendszer, aki most itt ül, ez a fizikai, biológiai lény, ez sok-sok milliárd apró sejtből áll. És hogyha a sejtjeink nem érzik jól magukat, hogyha nem tápláljuk őket megfelelően, hogyha nem kapják meg azt, amire szükségük van, hogyha zavar van a kommunikációjukban, mai legmodernebb sejtbiológiai kutatások értelmében teljesen egyértelmű, hogy egy állandó, összefüggő kommunikációs rendszer van valamennyi sejtünk és szervrendszerünk között. Ha a sejtjeink rosszul vannak, ha megbetegednek, az egész szervezetünk sikerét és az egész szervezetünk eredményességét befolyásolja. Nagyon könnyen el is lehetetleníti. Azért hoztam ide ezt a kis rövid gyakorlatot, mert azt szerettem volna ezzel érzékeltetni, hogy nincsen ez másképp a mesterséges szervezetek esetében sem. Ott is vannak kis sejtek. És ezek a kis sejtek, ezek mi vagyunk emberek. Ezek mi vagyunk emberek, akik létrehozzuk az eredményét, létrehozzuk a teljesítményét annak a szervezetnek, akiről most itt beszélünk akkor, amikor azt mondjuk, hogy szervezeti egészség. És azt gondolom, hogy itt az ideje, sőt, már sokkal régebben itt volt az ideje annak, hogy átgondoljuk, hogy a jövő vezetési modelljének mennyire kell odafigyelnie arra, hogy hogyan vannak a sejtek. Már a múlt században Eric Hoffer nevű amerikai társadalomtudós azt mondta, hogy egy ország teljesítő képességét az határozza meg, hogy mennyire tudja kibontakoztatni az egyénben rejlő lehetőségeket. Hogyan tudjuk kibontakoztatni vezetőként, vállalatként, szervezetként az egyénben lévő lehetőségeket. Azzal, hogy pozícióban, hierarchiában, működő vezetési struktúrában gondolkozunk, azt gondolom aligha. Azzal aligha tudjuk segíteni azt, hogy a munkatársaknak a teremtő ereje növekedjék. Hiszen az embereknek a működése a vállalaton belül egy érzelmi kérdés. Azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos paradigmaváltás, amit meg kell tennünk, hogyha azt szeretnénk, hogy tudjunk segíteni az embereknek abban, szervezetfejlesztőként. Hányan vagytok itt, akik szervezetfejlesztéssel foglalkoznak? Vagy HR-ben dolgoznak? Nagyon sok HR-es van. HR-esként tudjunk segíteni a szervezeteknek abban, hogy sikeresebbek legyenek, hogy tudjunk segíteni a vezetőknek abban, hogy megértsék, hogy mit jelent az, hogy igazi vezetés. Hogy az érzelmi folyamatokat nem lehet leválasztani a teljesítmény folyamatokról. Csak megemlíteném, hogy van egy Petőfi Sándor nevű költőnk, aki írt egy verset. A versnek, az egyik verszakának az a vége, hogy azért a víz az úr. A víz, az emberek, a sejtek. Nélkülük nem mehet semmire a szervezet. És hát ugye az a szomorú helyzet, hogy eléggé eltűntek a mosolygós arcok a munkahelyekről. Azt próbáljuk meg elhitetni magunkkal, hogy autonóm, szabad és intelligens emberek vagyunk, akik meghódítottuk a világűrt, meg lejutottunk a kvantum részecskékig, és már a géneket is manipuláljuk, és átalakítjuk az egész világot, és a kezünkben tartunk mindent. Egyet nem tudunk a kezünkben tartani, a saját érzelmi és pszichés állapotunkat. Különösen ma nehéz, mert annyira kaotikus lett, és annyira sok információ árasztja el az emberi pszichét, hogy az egyébként is érzelmileg hullámvasútban lévő emberi lény, ahogyan az életünket éljük mindannyian. Tehát most ebben a mai aktuális helyzetben egyébként is van egy nehéz, felfokozott érzelmi állapot. Annyi információ áramlik be az emberi elmébe, a tudatba és a tudattalanba is, a rengeteg információs csatornán keresztül, és olyan gyorsan, ami túlterheli az idegrendszert. Ehhez nem tudott még alkalmazkodni. Tehát a technikai fejlődés és a felgyorsulás olyan mértékű volt,
amihez az emberi psziché és az emberi idegrendszer nem tudott alkalmazkodni. Tehát állandóan egy fokozott megterhelés állapotában élünk. Ebben a fokozott megterhelésben már a kisebb stresszfaktorok is sokkal nagyobb eredményt, vagy sokkal erőteljesebb negatív hatást tudnak előidézni. Ugye azt mondja David Bush, pszichológus, hogy a modern koponyákban egy kőkori elme lakik. Mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy a jó stressz, ami egyébként elengedhetetlen, mert anélkül nem lenne élet. Nem olyan régen olvastam egyébként egy tudományos értekezésben, hogy arra jöttek rá, hogy az őssejtek osztódása az nem történhetne meg, hogyha nem lenne a szervezetben egy bizonyos mennyiségű biológiai stressz. Tehát a stressz nélkül mi sem ülnénk itt. Tehát erre még a fogantatások utáni állapotokban sem tudnánk elkezdeni normálisan fejlődni. Tehát, hogy a stressz az fontos, az jó, az kell ahhoz, hogy a reakciókészségeinket ébren tartsa, kell ahhoz, hogy megvédjen bennünket veszélyek és támadások esetén, kell ahhoz, hogy a kreativitásunkat fokozza. Tehát, hogy a stressz jó, mondja Eliza Eppel, egyik legismertebb stresszkutatónk, a probléma azzal van, hogy túlzottan reagálunk a stresszre. Indokolatlanul, erőteljesen veszünk támadásnak minden olyan szituációt, ami egyébként nem lenne az. És hogyha támadásnak veszünk, akkor automatikusan beindul a stresszreakció, ami meg akar védeni minket. Normális, nem? Természetes. Úgy reagálunk rá, mint hogyha egy mamuttal állnánk szemben. Pedig nem mamut van ott, csak egy társunk van a dugóban a piros lámpánál. Vagy csak a főnökkel kell találkozni, vagy egy munkatársal kellene egyeztetni a munkát, és éppen arról van szó, hogy valami késedelem van. Mégis nagyon gyakran támadásnak élünk meg nagyon sok mindent az életünkben. De a hírek is egy folyamatos inger és egy folyamatos támadás. Úgyhogy ezeknek az eredménye, hogy egy krónikus stressz állapotban vagyunk. A krónikus stressz állapot pedig oda vezet, hogy folyamatosan sokkal erőteljesebben reagálunk az újabb és újabb napi szituációkra. És ennek a következménye, hogy megbetegszünk. Növekszenek ezeket tudjuk, az érrendszeri betegségek, a daganatos megbetegedések, a vázrendszeri és izomrendszeri megbetegedések, ezek mind a feszültségnek az eredményei. És öregszünk sokkal gyorsabban. A Stanfordi Egyetemen végeztek egy olyan kísérletet, hogy magukat nyugodtnak és kiegyensúlyozottnak valló nők csoportját, és nagyobb stressznek kitett nők csoportját hasonlították össze, és az immunsejtjeiket vizsgálták, és azt állapították meg, hogy a stresszes állapotban lévő női immunsejtek 10 évvel voltak öregebbek, mint a kontrollcsoporté. Tehát azt kell mondjam, hogy minden szempontból káros a túlzott, indokolatlan és hosszantartó stressz. És akkor nézzük meg azt, hogy van-e ennek valamilyen igazi, valódi hatása a munkahelyekre is. Ugye Freud és munkatársai azt mondták, hogy normális, hogy a munkahelyen nem érezzük jól magunkat. Ez egy normális dolog, hogy nincs jó kedvünk, vagy hogy feszültek vagyunk, idegesek, mert a munka az egy kötelesség, elvégeztük, hazamegyünk, és majd utána fogunk örülni. Ezt ugye próbáljuk megváltoztatni, már nem most, évtizedek óta dolgoznak ezen a szervezetfejlesztők, a pszichológusok, a HR-esek, hogy jobban érezzék magukat az emberek a munkahelyen, mert mégis csak ott töltjük életünk egyik jelentős részét. Hogy igaz-e, sikerül-e ez? Az egy nagy kérdés. 2010-ben az Európai Uniónak a munkaegészség és biztonság ügynöksége elindított egy óriási felmérést, nem tudom, hogy hallottatok erről, ez az SNR report. Azt vizsgálták, hogy milyen egészségügyi és stressz kockázatok vannak munkahelyeken, és 30 000 vezetőt kérdeztek meg 2010-ben. Ebből lett az SNR Report 1. 2013-ban Magyarországon is elindult egy kutatás, a Semmelweis Egyetem Magatartástudományi Intézetének stressz kutatócsoportja, több mint 19 000 embert vont be, 18 és 60 év közöttieket a vizsgálatban,
És 2014-2015-ben az SNL Report 2 is elkészült, amikor is 50 000 vállalatot vizsgáltak meg az Európai Unión belül. Elkeserítő eredmények voltak. Nagyon gyorsan szeretnék ezen csak átfutni. A válaszadók 51%-a szerint mindennapos a stressz a munkahelyen, mindennapos. Ezeknek a fő okai vagy átszervezések, bizonytalanságok a munkában, vagy a túlterheltség, vagy a támogatás hiánya, ellentmondó elvárások, amelyek érkeznek a dolgozók felé. Az, hogy nincs beleszólásuk a munkahelyen, a munkájuk végzésében. Tehát nagyon sok stresszfaktor van, amit úgy élnek meg a dolgozók, hogy felborítja a pszichés egyensúlyokat. És ennek a következményeit is taglalja nagyon részletesen ez a jelentés. Ez azt jelenti, hogy az emberek fáradtak, lehangoltak, sok a hibázás, sok a hiányzás, sok a betegség, nagy a fluktuáció, korán elmennek nyugdíjba. Hogyan lehet ilyen állapotok között, ilyen általános helyzetű, pszichés állapotú dolgozókkal sikert elérni? Nagyon nagy költségeket is eredményez egyébként. Tehát csak néhány példát hoztam. 3 billió euró Franciaországban az éves költsége a kiesett munkanapoknak. 98 millió a kiesett munkanapok száma Nagy-Britanniában. És Ausztria azt nyilatkozza, hogy 42% azoknak a korai nyugdíjaknak a száma, amely a fokozott stressz miatt következik be. Szóval tenni kellene valamit azért, hogy az emberek boldogabbak legyenek a munkájukon. Azt gondolom, hogy nem elég csak azzal foglalkozni, hogy előzzük meg a stresszt, vagy csökkentsük, nagyon fontos, de foglalkozni kell azzal is, hogy hogyan lesznek jobban. Mi az általános jóléti állapot elérésének a lehetősége. És itt a felelősség az mindenképpen a vezetőkön van. Mindenképpen azokon az embereken van, akiknek a kezében a lehetőség, hogy tegyenek ezért. Nektek van a kezetekben a lehetőség, hogy tegyetek ezért. Ez már nem egyszerűen csak annak a kérdése, hogy az emberek egyénileg hol hibáznak, vagy gyengék, vagy nem elég ügyesek, vagy nem tudják jól kezelni a stressz szituációkat, és menjenek és oldják meg. Ez szervezeti ügy már. A jólét állapotnak a támogatása az a mi feladatunk. Nekünk szervezetfejlesztőknek, nektek HR-eseknek és a vezetőknek. Az SNL Report felmérése szerint egyébként a riportban résztvevő sok 10 000 megkérdezett vezető szerint kb. A 3/4 látja, hogy nagy baj van. De csak kevesebb, mint az 1/3 a vállalatoknak tesz bármit is, hogy ezt orvosolja. A szupervíziót hoztam ide, és azért, mert ez meggyőződésem, hogy nagyon sokat tud segíteni abban, hogy hogyan tudnak az emberek jobban, kiegyensúlyozottabban és boldogabban létezni a munkahelyükön. A szupervízió révén, vagy általában egy olyan helyzetet lehet teremteni, és egy olyan helyzetet érdemes teremteni a munkahelyen, ahol az emberek képesek emberi szinten találkozni, ahol képesek emberi pillanatokat megélni. Nem csak akkor, amikor kimennek a folyosón, vagy a épület elé és dohányoznak, vagy nem csak akkor, amikor 5 percre összefutnak a büfében, hanem a munkahely által teremtett szituációkban rendszeresen lehetőségük van arra, hogy megbeszéljék és feldolgozzák egy kölcsönös együttgondolkodásban a munkahelyi szituációikat. A szupervízió erre az az eszköz, amit én a legjobbnak találtam eddig az elmúlt 14 éves szervezetfejlesztői pályafutásom során. A szupervíziót mi úgy ismerjük, hogy az egy olyan munkaforma, hogy segítő foglalkozásúaknak segít abban, hogy feldolgozza az egyes esetekkel kapcsolatos elakadásokat, meg a szakmai személyiséget, a segítő és szakmai személyiséget segítse. Még egy 3 S betűt elmondok. Tehát, hogy ezt segítse fejlődni, megelőzze a kiégést. De az európai szupervíziós modell
amit Magyarországon több egyetemen is, például a Károlyi Egyetemen is tanítanak, és amit én is tanultam, az ezt sokkal kiterjesztőbben értelmezi. Azt mondja, hogy a szupervízió az általában véve a szakembernek, vagyis minden munkát végző embernek egy segítő eszköze, egy segítő lehetősége. Egy olyan közös tanulási forma, és nagyon fontos, hogy most a csoportos szupervízióról beszélek, mert akkor valósulnak meg az igazi előnyei. Tehát egy olyan közös tanulási forma, egy olyan közös kölcsönös együttgondolkodás, amiben bizalom, támogatás és emberi pillanatok révén természetesen egy szakértő szupervízor segítsége mellett úgy tudnak a munkatársak találkozni, és úgy tudnak kölcsönösen egy önreflektív folyamatban részt venni, hogy az segíti őket abban, hogy megtalálják a kiegyensúlyozottságukat, a magabiztosságukat, a problémáikra a megoldásokat, a frusztrációik kezelésének a lehetőségeit, a szorongásaik leküzdésének a módját. Miért? Egyrészt azért, mert ez egy csoportos munkaforma. A csoportos munkaforma azt jelenti, hát általában az optimális a 6-8 résztvevő, hogy ezek az emberek állandó jelleggel találkoznak, hasonló a csoportos, nyilván egyéb más munkaformákhoz. Nagyon fontos a folyamat elv, azért, mert a munka az nem csak az üléseken történik, hanem a két ülés között is, sőt, elsősorban a munka akkor zajlik. De minden egyes alkalommal az újabbból és újbóli találkozás az egy zárt csoporton belül újra és újra lehetőséget biztosít arra, hogy a problémákat a gyakorlatból visszahozzák, és reflektáljanak rá és tudatosítsák. A hatásairól szeretnék még néhány mondatot mondani nektek. Ebben a közös lélektani térben, amely létrejön ezeken a szupervíziós alkalmakon, megsokszorozódik az emberi figyelem. Az emberi figyelem az, amire a leginkább szükségünk van. Az, hogy mások törődnek velünk, az, hogy fontosak vagyunk, az, hogy elfogadnak minket, hogy empatikusan állnak hozzánk. Ez rendkívül erőteljesen megsokszorozódik egy szupervíziós ülésen, ugyanis esetfeldolgozás történik, tehát egy-egy ülésen, köszönöm, csak az időt jelezték, 5 percen van még, vagy 10? 5. Tehát egy-egy ülésen történik egy-egy munkai szituációnak, vagy egy kérdésnek a feldolgozása, és az csoport összes tagja erre reflektál, megosztja az ezzel kapcsolatos érzéseit, intuícióit, elképzeléseit, hipotéziseit. Ez már önmagában véve segít az eset-hozónak abban, tehát annak a munkatársnak, aki behozta az aktuális helyzetét, hogy egy külső nézőpontból rá tudjon nézni. Tehát segít a tudatosodásban, de segít abban is, hogy magát megerősítve érzi, támogatva érzi. Ugye a társas támogatottság szerepe rendkívül nagy egy csoportos együttműködésben, és az információs támogatottság. Tehát olyan információkat tudnak meg egymástól a csoportban együtt dolgozók, amelyeket egyébként máskor nem tudnának elérni, mert nincs hol találkozni. Az egyéni fejlődésnek is nagyon erőteljesen kedvez, mert segíti a frusztrációknak, a stressz szituációknak a feldolgozását, segíti a belső erőforrásoknak a növekedését, javítja a kapcsolatot a munkatársak között, és nagyon erőteljesen erősíti az önbizalmat. És akkor végül a szervezeti hatásokról szeretnék mondani néhány szót. Az egész szervezeti kultúrát képes megváltoztatni. Nekem több folyamatom volt, általában egyéves folyamatok azok, amelyek már elérik azt a hatást, hogy a szervezeti szinten is áttörést jelentenek. Egyrészt tudásmegosztást ad, tehát kicserélik a tapasztalataikat, és nagyon sok információt tudnak megosztani egymással a csoportban együtt dolgozók, amely kihat a munkára. Növekszik a munkának a hatékonysága, növekszik az együttműködés az együtt dolgozó emberek között. Egész másképpen tekintenek arra, hogy dolgoznak. Már nem stresszként, már nem nehézségként élik meg, hanem örömteli kapcsolódásként, egymáshoz való örömteli kapcsolódásként a munkát. És általában a bizalmi szint nagyon erőteljesen emelkedik a szervezetben.
Szeretnék felolvasni zárásképpen pár gondolatot egy konkrét folyamatról. Milyen visszajelzéseket adtak a résztvevők? Természetesen ez egy nagy multinacionális vállalatnál volt egyébként, tehát abszolút profit környezetben. Többféle nézőpont megismerése által bővült a szakmai tudásunk. Ezt tudjuk alkalmazni a munkában. A munkatársak problémakezelése és megoldása példaértékű volt egymásnak, amit a saját gyakorlatunkba be tudtuk építeni. Bővült a tudástárunk, több szem többet lát. Az egymás munkáját segítő tudás nagyon sokat segített a mindennapi munkában. Nem vagyok egyedül, számíthatok a társaim segítségére és támogatására. Érzelmileg feltöltő hatású volt, majdnem egy éves folyamat. Felszabadult, jó hangulat és jó kedv volt velünk. Megújultam mentálisan. Újraélett a kreativitásom. Megerősödött közöttem és a többiek között a bizalom. A személyes ismertség és a kapcsolódás miatt a társosztályok közötti direkt kommunikáció létrejöhet. Az ügyintézés sokkal gyorsabb így és hatékonyabb, mert egymás között gyorsan meg tudjuk beszélni. A volt csoporttársak között a bizalmi szint és az aktív kommunikáció későbbiekben is fenn fog maradni. Az együttműködés és egymás támogatása a szervezeti célok érdekében a vállalati kultúra részévé vált, és jó fejség lett minél többet segíteni egymásnak a munkában. Köszönöm szépen a figyelmet!